kiek, és a Minnesota-nak ugye két pikje van gyors egymás utánban, ugye Percy Harvinért kapták az egyiket, és hát már meg választottak is. Mentál Tio-nak hamarosan nem kell izgulnia egyelőre. Igen, most nem azt a játékost hívják föl, vagy egyébként, hogyha Tiót akarják, és egy másikat, akkor ráérnek őt a második pikjükkel vinni, mert a Colts-ba semmi szükség nincs Tióra, semmelyik másik középső linebackerre is, úgyhogy ha van olyan poszt, ugye kimondták, hogy nekik kell egy elkapó, akkor én azt ide satszolom, akár Patterson lesz, akár más, bár szerintem nem tudom ki lenne más, én ide abszolút Cordarrelle Patterson-t várom. Duke lesz, DeAndre Hopkins lesz az első elkapó, aki kimegy. Az első az Austin volt, aki mármint úgy, akit én Austin nem tartom tulajdonképpen elkapónak, ilyen Jolly Joker az offense-be, és őt nem tekinthetünk rá, úgy, mint egy Julio Jones-ra, vagy egy AJ Green-re annó, tehát nem azt a sort képviseli. Hát nincs is ilyen a jelenlegi klászban, szóval. És akkor beszélgessünk a Vikings-nak a további hiányposztjairól. Ugye a linebackert mondod, ugye ott van egy Chad Greenway, aki ugye szinte örök, de hogy mellette ugye Erin Henderson alulról súrolja a kezdő potenciált, kell emellé egy első körös játékos? Hát ugye Greenway ugye erős oldali linebacker, ami azért, tehát ő nagyon jó játékos, legalábbis ugye szép statisztikákat tud felhalmozni évről évre, de azért a középső linebacker poszton ugye Brinkley távozott, aki ugyan tavaly kezdő volt, de még ott se volt igazán jó megoldás, tehát oda azért mindenképpen kellene egy játékos, azt gondolom. Illetve amit még emlegetni szoktak, hogy ugye a Kevin Williams mellett azért a fal közepén inkább hát meg a szélén se, tehát ott is csak Jeredelem van. Hát ugye Robinson azért elkaristolgat, úgy. Hát meg Griffin is, de Griffin hát egyik se az a szex specialista. Hát itt most... És akkor szokásos parádé. Hát szerintem ezt kiadhatjuk a beszélgetésből. Igen, nem tudom, a prospektek között van olyan katonai múlta, mert amikor annó Philadelphia-nál a tűzoltók felvonultak, akkor beúsztak. Igen, Danny Watkins. Volt tűzoltó Danny Watkins. Igen, most ugye volt egy olyan hír, egy korábbi Boston College játékos, aki korábbi katona volt, és akkor próbálkozott Pro Day-en, és akkor utána most volt ez a bostoni robbantás, és akkor bejelentette, hogy megy katonának, és akkor megy harcolni. De hát ő nem volt olyan prospekt, akit akár hetedik körre is... Hát Boston College-ból csak ifjányi mama az, aki számít. Meg Montel Harris is elment. És hát ugye pedzegettük ugye a Vikings és az elkapósor, ugye Harvin távozása, Jennings érkezése az, ami úgy nagyjából kiegyenlíti az egyik posztot, de hát a másikra nem nagyon van emberük, ugye. Jarius Wright-ot, meg Childs-ot tavaly draftolták Arkansas-ból egyaránt, az egyik az egyáltalán nem játszott, másik egy fél szezont játszott, szóval ha ebből a két pickből az egyik nem wide receiver lesz, akkor elég sem meglepődünk szerintem. Igen, illetve azért a secondary-be is lehetne foltozgatni, tehát azért Harrison Smith mellett kezdőszintű safety-ük nem nagyon van, ugye Winfield távozott, aki azért tavaly a 462 éves életkora ellenére azért a legjobb cornerback-juk volt még mindig, úgyhogy oda is akár el lehet lőni. Úgy nézett ki a streamnél, hogy ott is ilyen szokásos helycsere van, de mégse. Sharif Floyd. Hát ideje volt, ugye Floridából Minnesotába költözik, az is egy gyönyörű karrier. És ráadásul ugye jövőre, és 2014-ben és 2015-ben a Minnesota Golden Gopher stadionjában, tehát nem is, tehát nyitó stadionban fognak játszani. Az király lesz. Vastag plüsnacit kell húzni. Igen. Mez alá. Hát az NFL Networkön ugye Mayoknak a második számú prospektje a BPA listán, az kiment így 1/23-ra. Steel? Hát, én nem tudom, hogy mennyire Steel. Floyd igazából ő sose volt olyan kiemelkedő játékos, aki megtöltötte így az összefoglalókat, de mindenképpen van benne potenciál. És hát neki is egy nagyon érdekes élettörténete van. Volt is eltiltásnak a szélén, végül is nem tiltották el, mert neki is ugye nevelőszülei voltak, és így tovább örökbefogadás, borzasztó. Hát igen, csinálás. Azzal, hogy örökbefogadták, azzal tudták jogilag elintézni, hogy vehessenek neki bármilyen ajándékot. Ma még nem voltak hivatalosan nevelőszülei, addig ugye az NCAA-ben szabályok szerint nem hívhatták volna meg még egy kávéra se. Így pedig most már luxus szóval világban jelent. Rögös út vezetett el Minnesotába, de úgy tűnik, hogy neki is már sínre került akkor a karrierje. És hát jó helyre kerül.
Jó, szerintem ez egy korrekt pick. Azt gondolom, a secondary tudják foltozgatni második körben is, linebacker, short is. Van még egy első körös pickük, amit akár egy elkapóra is el lehet lőni. Én azt gondolom, hogy ez jó húzás volt. Hát innentől szinte biztos, hogy az elkapó lesz. Bár ezen a drafton kit, úgyhogy igen, mondjuk így, hogy a Coltot hagyták maguk előtt, így azért esetleg lehet... egy jó gárdot még húzhat. Charlie Johnson helyett. Lehet, hogy nem tudom igazából, hogy Floydot féltették-e a Colts-tól így, hogy hagyták, hogy esetleg válaszol a Colts wide receivert.